Megunta a sok eredmény nélküli diétát? Elege van abból, hogy nem fér bele régi ruháiba, és újra szexi szeretne lenni. Mi segítünk abban, hogy akár 15 kilót is leadjon havonta. 100%-osan természetes módon, mindenféle mellékhatás nélkül. Végre megjelent az a termék, amely segít a gyors és hatékony fogyásban, és amelyet szakértők is ajánlanak. A szakértők világszinten is elismerik a HyperSlim és a HyperDetox összetevőinek hatékonyságát. Termékünk drasztikus diéták nélkül, valamint edzőtermekben elvesztegetett idő nélkül is működik. Igen, jól hallotta. Drasztikus, költséges diéták és edzőtermekben elvesztegetett idő nélkül. A HyperSlim olyan étrendkiegészítő, amely 2 alapanyagot tartalmaz, Acai kivonatot és fibrilint. Ennek a 2 elemnek a kombinációja növényi rostokban rendkívül gazdag. Jótékony hatásai a következők. Telítettségérzetet kelt fogyókúra idején. Segít a zsírégetésben. Az Acai erős méregtelenítő hatással rendelkezik, lassítja az öregedés folyamatát. Csökkenti a rák veszélyét. Csökkenti a koleszterin szintet. Segíti a szív- és az érrendszer működését. A fogyás legnagyobb ellensége az éhség. A HyperSlim telítettségérzetet kelt, így ön nem fogja érezni az éhséget. A HyperSlim összetétele által segít a zsírégetésben. Ezáltal ön fogyni fog. Ahhoz viszont, hogy a diéta még hatékonyabban működjön, szervezetünknek tisztának kell lennie, mindenféle méregtől mentesnek. Ennek érdekében párosíthatjuk a HyperSlimet a HyperDetox-szal. A bélrendszer megtisztítása az első lépés az egészség felé. Az egészségügyi problémák több mint 80%-a enyhíthető, vagy teljesen megoldható a bélrendszer tisztításával és méregtelenítésével. A szervezet méregtelenítése a szakértők szerint legalább évente egyszer ajánlott. A vastagbél tisztítása során legalább 4 kilótól fog megszabadulni. Használja ki kedvezményes ajánlatunkat, és rendelje meg a megafogyás csomagot, amely 2 doboz HyperSlimet és 1 doboz HyperDetoxot tartalmaz. Bónuszként egy csomag zöld teát és egy narancsbőr elleni krémet is küldünk. Teljesen biztosak vagyunk abban, hogy ön meg lesz elégedve termékeink minőségével. Ha nem így lenne és szeretné visszakapni pénzét, akkor 30 napon belül visszaküldheti termékeinket, abban az esetben is, ha már kipróbálta őket és fogyasztott belőlük. Mi pedig minden további nélkül megtérítjük a pénzét. Tényleg ennyire egyszerű. Tárcsázza a kijelzett telefonszámok bármelyikét. Amennyiben telefonon szeretne rendelni, tárcsázza a weboldalon kijelzett telefonszámok bármelyikét, vagy rendeljen egyenesen a weboldalról. A HyperSlimmel több mint 350 000 embernek sikerült lefogynia. Fogyjon le ön is, most!